Sziasztok! Ahogy az előző videó végén jeleztem, ma eljutunk az eszéírás egyik, hanem a legsúlyosabb kérdéséhez, az ismeretszerzés források elemzése részéhez. Megjegyeztétek, ugye? Van már piszkozati lapotok, amin szépen gyűlnek az információk. Ott vannak már a probléma legfontosabb évszámai, helynevei és fogalmai. Most tegyük hozzá a források elemzését. A rövid esszé esetében mindössze egy forrást adnak meg. Ez lehet akár egy mondat, egy térképvázlat, diagram, plakát, fénykép, stb. Ne ijedj meg, ha csak ennyi van, de lehet hosszabb szöveg is természetesen. A jó megoldás nem ezek nagyságától függ. A hosszú esszék esetében az elemzésre váró források száma 3. Addig ne nyugodj meg, amíg nem találsz 3 olyan dolgot a feladathoz csatolva, amiből információt lehet szerezni. Ugyanis lehet 3 különböző forrás, például egy szöveg, egy kép és egy diagram. Bármilyen sorrendben, viszont célszerű, ha te is mind a 3 forrást a sorrendje szerint elemzed, mert így nem fog kimaradni, ami az egyik legnagyobb hiba szokott lenni. Hogy valamelyikre semmilyen reakció nem érkezik, és azok a pontok automatikusan elvesznek. A rövid esszé és a hosszú esszé forrás elemzések között nincs különbség. A pontszámokban sincs. Egy forrás itt is, ott is 3 pontot ér. Amiből egy pont az úgynevezett rögzítés, azaz mit tartalmaz, miről szól a forrás. A forrás szövegét sosem másolt be a feladatlapra, maximum, ha egy-két kifejezést akarsz idézni, azokat idézőjelben, de egész mondatokat sosem. Próbáld meg tömören, egy fél mondattal összefoglalni azt, amiről olvastál a szövegben, amit láttál a képen, térképen, diagramon és a többi források megadott részen. Majd ezután, ha lehet, tedd fel hozzá magadban a miért kérdést. De miért? És amit arra válaszolsz, az lesz a forráselemzés megoldása. Ha nem tudsz rá miért elkezdődő kérdést alkotni, akkor keresd meg azt az összefüggést, hogy a kiadott feladattal kapcsolatban miért kerülhetett ide ez a forrás. Erre a válaszra további 2 pontot fogsz kapni. Pont akkor is jár, ha nem pontos a következtetésed. De ha semmit nem írsz hozzá, akkor a 3 helyett csak 1 pontod lesz, és ez a 3 forrás esetében 9 helyett már is 6 pont veszteséget fog okozni számodra. Ennek köszönhetően mutatnék nektek egy példát. Károly Róbert 1342. évi törvényeiben kiadja a kapuadóról szóló rendelkezést, amit felismersz könnyen arról, hogy olyan kapu, ahol egy szénálon megrakott szekér befér. Ez van a szövegben. Tehát csak ennyit rögzítesz, hogy Károly Róbert bevezette a kapuadót. Ez a forráselemzés első része. Feltesszük a miért kérdést, és válaszolunk. Mert az értékáró aranyforint bevezetése miatt lemondott a kamara haszna adóról, ami a korábbi években a legfontosabb királyi jövedelme volt. De további megalapítást is fűzhetünk hozzá, hogy ez volt a jobbágyok első állami adója, amiből növekedett a kincstár bevétele. Ezekkel a válaszokkal megoldottuk a forráselemzést. Minden egyes forráshoz megalkotott rögzítés, megállapítás tartozzon. Ezeket írd le a piszkozati lapodra, és amikor az írásban majd odaérsz, hogy ezt a részt akarod kifejteni, amiről a forrás is szólt, akkor ott írd bele. Nem kell külön jelezned, hogy ez melyik forráshoz tartozik, azt a szaktanárok majd tudni fogják. Az eseményeket alakító tényezők is ilyen rögzítés plusz megállapítás részekből állnak. Itt se felejtsétek el, minden egyes kijelentésetek mögé azt az igazoló bizonyítékot is írni. A megállapítások ne legyenek benne a forrásokban, hanem olyan dolgokra gondoljatok, ami a probléma része, de nincs rá utalás a közvetlen megkapott forrásaitokban. Akkor tudtok erre a feladatrészre is minél több pontot szerezni, hogyha ezeket a gondolatokat jobban összeszerkesztitek. Ugyanakkor jó lehet az is, ha több megállapítást is tudsz egy állításhoz írni, mert esetleg azt máshol figyelembe lehet majd venni. Ezeket is, amik eszedbe jutnak, érdemes a piszkozati lapon feltüntetni. Oda még írhattok akár gondolatjelezve, de a feladat megoldásban ez szigorúan tilos. A feladatot hosszú esszé esetében bekezdésekre tagolva oldjátok meg. A rövid esszénél erre nincs sem hely, sem szükség. Amire még felhívom a figyelmet, hogy a pontozott vonalra lehet csak írni. Az azon kívüli megoldások, ha már a pontozott vonalon kívülre kezdtél bele egy mondatba, az sajnos érvénytelen lesz és nem értékelhető. Mindent ír le, ami az adott témához eszedbe jut, nem lehet tudni, mi lesz a jó és mi nem.
A fogalmazásod, ha kész, olvasd át és újra vesd össze a piszkolati lapon szereplő adatokkal. Ha valami félremegy, vagy elírtál volna, akkor még korrigálható. Amennyiben mindezeket betartjátok, és természetesen tudtok is valamit a problémáról, akkor innentől gyerekjáték lesz az egész. Továbbra is kérem, iratkozzatok fel, lájkoljátok, kommenteljétek, kérdezzetek. Hamarosan jövök a tesztfeladatok megoldási javaslataival, és persze továbbra is kérem, hogy aki még nem tette meg és úgy érzi, megérdemlem, annyit, hogy az itt adott információkért cserébe elolvassa majd a könyvemet, Karó, Nyíl, én és a többiek című ifjúsági regényt, annak hálás köszönetem a rendelésért is. Sziasztok!